Akkor hogy fogunk mérni? Úgy fogunk mérni, hogy lesz 6 dobásotok fejenként, igen. Egymás után jöttök. Berci lesz az 1-es, Ati a 2-es. De miért én leszek a 2-es? Ez lesz a végső eredmény azért. Már maradjál már. A végeredmény is ez lesz. Mi vagy te, Nostradamus? Jó van, na, akkor kezdjed, öcsém. Kilépett, szabálytalan, nem mérjük, kilépett. Nem. Mi volt a probléma, Bercus? Nem tudok 3-ig számolni. Segítek. 1. Aztán, hogy Mici Mackó mondta, a szám, ami 1 után jön. Ez az! Gyerünk, Berci! Tedd oda! Ezt. Nem próbálhatnánk meg egyel kisebb golyóval? Túl vagyunk ezen a férfias versenyen. Igen. Megvan? Sikerült elkapni? Megvan. Igen. Meglepődtem, mert felettébb jó volt így. Hát jó, hogy könnyű, mert másodszorra jöttél. Ja, igen. A Berci azért így elsőre ösztönösen ment a mozgás. Hasító, nem is rossz eredmény, hát még tőletek? Kösz. Akkor most nézzünk egy női kalapácsot, egy 4 kilósat. Hát azzal sikerélmény. De majd a végén lemérjük, ugye, Szenszei? Hogyne, hoztam mérőszalagot. Köszönjük szépen. Na. Most fény derül az igazságra, amire 3 éve várunk. Berci vagy Attila? Lehelyezi fiatalember a mérőszalagot. Na mennyi?